Sziasztok! A webcam projektemet szeretném bemutatni. Ez egy Reptabula bajnokság információs oldal. Az elkészítéséhez React Native-ot használtam Vite-től, adatbázisnak és hostoláshoz Firebase használtam. Amikor fellépünk a weboldalra, ez az oldal fogad minket, ahol mivel nem vagyok bejelentkezve, ezért csak egy guestként fogad. Itt, ha fontosabb információkat csak akkor fogunk látni, hogyha bejelentkezünk, de alatta láthatunk híreket. A jobb felül a regiszter kompal át tudunk menni a regisztrációs felületre, ahol egy fiókot tudunk létrehozni. Most ezt meg is teszem. Jó, most regisztrálok, és együtt bent is vagyok már a profilomban. A profil oldalon látjuk a nevemet, az e-mailemet, és amit megadtam, még születésdátumot, de egy úttal meg tudjuk adni, hogy mi legyen a kedvenc csapatunk. Én mondjuk kiválasztom a Fino kapos, a MTK Budapestet. Emellett még ki tudjuk választani, szeretnénk-e híreket kapni e-mailbe, meg majd itt láthatjuk a kedvenc játékosainkat. Ez a profil frissítve, vissza tudom menni a főoldalra, és itt láthatjuk már, hogy a csapatunk a MTK Budapest, és mivel már szezon véget ért, nem látjuk a következő meccset, de az előző meccsüket láthatjuk, hogy mi lett az eredménye. Emellett, hogy láthatjuk a híreket. Ezután van a standings oldal, ahol a 3 liga állását láthatjuk, és összes csapatot felsorolva. Ezek után át tudunk menni a matches page-re, ahol a ligában meccseket láthatjuk, amik következnek még, és a múltbéli meccseket és azok eredményét láthatjuk. Ezt mind a 3 ligában. A következő oldal az, ahol a játékosokat láthatjuk. Itt ki tudjuk őket szűrni a liga, csapat és alapján, és tudjuk szűrni őket név, kor és pozíció alapján is. Emellett még lejjebb is tudunk keresni név alapján és pozíció és csapat alapján. Emellett még hozzá tudjuk őket adni a kedvenc játékosunk közé. És ha ezután visszamegyünk a profilunkra, akkor láthatjuk, hogy valaki hozzá lett adva egy játékos. Most átjelentkeztem egy admin fiókba, és itt láthatjuk, hogy ki van például ugye a kedvenc csapat, és a több, amit láthattunk rendes fiókkal, viszont itt tudunk cikkeket írni a hírekhez. Itt tudunk választani, hogy melyik kategóriába menjen. Efelől még tudunk meccseket létrehozni, és azokat, ha akarjuk megváltoztatni, vagy törölni akár. Emellett a játékos oldalon tudunk játékosokat is hozzáadni az adatbázishoz. Úgyhogy ennyi lenne a Webker projektem.